Elsőként a piarista iskolához fordulnék, és hogyha röviden kellene mondani, ki milyen diákot vár, milyen érdeklődésű, motivációjú fiatalokat keresne, ez is egy olyan jellegű dolog, mondjuk bevezető kérdés lenne, amire mindenkitől várnám a választ. Szóval ki milyen motivációjú fiatalokat keres? Kezdjük Katalinnal. Hát várjuk azokat a diákokat, akik viszonylag jó, vagy még jobb tanulmányi eredménnyel bírnak. Nyitottak vagyunk azok előtt, akik nem tudják még most, hogy mit szeretnének a későbbiekben csinálni, hanem szeretnének minden tantárgyra kiterjedően egy színvonalas képzést kapni. És hát fontos az is, hogy tudjátok, hogy ilyenkor még nagyon nehéz eldönteni, hogy milyen pályára fogtok majd kerülni. Engedjétek meg magatoknak a változás lehetőségét, hogy az előttetek álló 4 év alatt változzon akár az érdeklődési körötök, és azért nálunk az is fontos, hogy a személyiségetek is változhat, és próbálunk benneteket ebben segíteni, alakítani. Ugyanaz a kérdésem Birgittához is, hogy milyen motivációi fiatalokat vár a Kossuth? A gimnáziumnak a célja, hogy az elvégzéseket követően az sikeres érettségivel aztán tovább tudjatok tanulni. Tehát elsősorban azokat a diákokat várjuk, akik magas színvonalú oktató-nevelő munkába szeretnének részt venni nálunk, ezt kapni, és ezt követően vagy már most tudják pontosan, hogy mik szeretnének lenni, és ehhez természetesen az érettségi lesz a belépő, vagy pedig azokat a diákokat, akik még fogalmuk sincs, hogy mik szeretnének lenni, csak tudják, hogy érettségére van szükségük. Azokat a diákokat is várjuk, akik úgymond tehetséggek, és ki szeretnék bontakoztatni náluk a tehetségüket. Mi készek vagyunk őket fogadni, készek vagyunk őket felkészíteni, és eljuttatjuk őket olyan sikerekhez, amelyet egy egész életre szóló lehet. Bósics igazgatóra Hunyadi milyen profilú, vagy milyen érdeklődési körű, motivációjú fiatalokat vár? Széles a szakmakínálatunk, 7 ágazat, 11 szakmája közül választhattok. Olyan tanulókat várunk, akik szeretnének valamilyen szakmát alaposan megtanulni, abból szeretnének élni, 3-5 év múlva kenyeret szeretnének a kezükbe kapni. Ehhez nyilván tennetek kell. Annyi szorgalom kell, hogy legyen mindenkibe, hogy végigcsinálja, alaposan megtanulja, mert minél jobb a szakmába, annál sikeresebb lehet később. Bakos Bulcsútól is azt kérdezem, hogy milyen motivációjú fiatalokat keresnek a Glückbe? Iskolánkban a turizmus vendéglátás ágazatnak a szakmáit lehet tanulni. Ebben az ágazatban nagyon fontos, hogy majd a munkavégzésetek során emberekkel fogtok dolgozni, tehát mindenképp nyitott személyiségű, jó kommunikáció képességgel rendelkező tanulókat várunk. Mellesleg nem árt, hogyha kicsit kreatívak is, hiszen a konyhában, a cukrászüzemben a munkavégzés során erre is szükség van. És akkor az utolsó válaszoló ebben a témában Bernát Rita igazgatóasszony. A Bolyai Technikum 3 ágazatban kínál képzéseket, ez az informatika és távközlés, a gazdálkodás és menedzsment, illetve a közlekedés és szállítmányozás, logisztika. Ezek mind olyan szakmák, amiben el tudtok helyezkedni, hogyha úgy döntötök 5 év után, hogy befejezitek, és nem szeretnétek tovább tanulni, sőt, még az álláskeresésben is tudunk segítségetekre lenni. Viszont ha úgy döntötök, hogy tovább akartok tanulni, akkor mindent megkaptok ahhoz, hogy ehhez lehetőségetek legyen, és az informatika ágazat például minden műszaki pályára jó belépő. Most például van 2 diákunk, aki kiberbiztonsági mérnöknek tanul, az informatika ágazatból ilyen irányba ment tovább. Az igen, köszönjük szépen. Katalinhoz fordulok. Speciálisan piarista felé veszük a kérdést, hiszen szemünk láttára épül, újul a piarista iskola épülete most is. Mégis az a kérdésem, hogy miben áll az újszerűségük és a korszerűségük? Igen, valóban egy gyönyörű, szép új gimnázium épületbe várjuk a diákokat, de a külsőhöz képest, vagy azon túl sokkal fontosabb az, hogy mi zajlik a falakon belül.
Nem csak az épület lesz maga nagyon korszerű, hanem maga az oktatás is az. És azt hiszem, hogy a korszerűséghez nem férhet kétség, hogyha arra gondolunk, hogy 300 éves iskolaként még mindig itt vagyunk. És hát az ajánlott képzéseink is a korszerűséget, a modernséget hordozzák, de maguk a módszerek is, amelyekkel keressük az utat a diákjaink felé. Nagyon nehéz megjósolni azt, hogy 20-30 vagy akár 50 év múlva mi lesz az a tudományterület, ami értékálló és még mindig élő. Éppen ezért nagyon fontos az, hogy azon képességeiket erősítsük, amelynek révén képesek lesztek együttműködésben kitartóan küzdeni a továbbiakban is a céljaitokért. Ha a tanulásról beszélünk, pályaválasztásról, akkor a jövőbe is fektetünk, tulajdonképpen tervezünk. A Kossuth Gimnázium mit tart fontosnak a jövő szempontjából? Az egyik alapvető célja intézményünknek a fenntarthatóságra való nevelés. Ez abból is adódik, hogy minden egyes tettünk ehhez köthető, szinte örökös ökoiskola címet is szereztünk a tavalyi év folyamán. A másik vonulat, a jövő az, hogy gyermekközpontú iskola vagyunk, és ez is szeretnénk maradni. Ezen kívül iskolánkban megújult a diák önkormányzat, azaz a diákok ötleteit megpróbáljuk megvalósítani, és például filozófia szakkör, táncklub, vagy pedig suli híradó működik jelen pillanatban is a falak között. A jövő az, hogy a jelenleg is nagyon jó működő sulizót fejlesszük, különböző pályázatokat végzünk most is, és a pályázatoknak a kivitelezése zajlik, és a jövőben is ezeket a pályázatokat fogjuk keresni, hogy még szebb, még jobb környezet várjon benneteket. A Hunyadiban miért is kinek ajánlott a gépgyártás technológiai technikus szakirány, melyet az előzetes egyeztetések alkalmával is kiemelt már igazgató úr? Műszaki pályára készít fel ez a szakma. Nyilván a műszaki pályához szükséges a matematika, a fizikai háttértudás. Nyilván kellő szorgalommal lehet pótolni a hiányosságokat elsősorban, de ezek az emberek kreatív, alkotó emberek lesznek, hiszen ők találják ki, hogy hogyan kell egy alkatrészt miből, milyen anyagból, milyen módszerrel, milyen gépen legyártani, akár mintadarabot kell tudni neki készíteni. Tehát alkotó emberek lesznek, akik ezt a szakmát jól megtanulják és szívesen csinálják. A GLÜG-be jelentkező diákok számára milyen elhelyezkedési lehetőséget kínál a turizmus vendéglátás ágazat? Hát ugye azt tudni kell, hogy a turizmus vendéglátás ágazat a magyar gazdaság egyik húzó ágazata. Folyamatosan bővülnek a munkalehetőségek, és így a nálunk végzett diákoknak nincs gondja az elhelyezkedéssel. Menet közben már a duális partnerek révén kialakul egy kapcsolat a munkahely és a diák között, így akikkel meg vannak elégedve a munkahelyen, az iskola elvégzése után biztos, hogy munkalehetőséghez jutnak. Vannak kapcsolataink a megyén kívül is, balatoni szállodákkal, ide is hívják vissza a végzett tanulóinkat, és nyilván aki az idegen nyelvet jól elsajátítja, külföldi munkalehetőségekkel is élhet. Mit jelent a Bolyaiban a duális képzés, és milyen előnyei vannak a külföldi szakmai gyakorlatoknak? Egyik célunk az, hogy a diákjaink Erasmus Plus pályázatok következtében kijussanak külföldre. Ennek ugye az a nagy előnye, hogy ez az Erasmus Plus pályázat a diákok számára teljesen ingyenes, és az elmúlt 2 évben a legjobban teljesítő diákjaink 3 hetet Bécsben tölthettek, tavaly pedig 3 hetet Milánóban dolgoztak. Ez azt jelenti, hogy a 3 hét alatt külföldi cégeknél kipróbálhatják a szakmai tudásukat, a nyelvtudásuk is fejlődik ezáltal, és kulturális ismeretekre is szert tesznek. Jelen pillanatban 12 diákunk van Grazban, a Duvenbeck cég gráci telephelyén tölti szakmai gyakorlatát, és itt kell helytállniuk
és itt is bekapcsolódnak a cég munkájába is. És ahogy mondtam, több duális partnerünk van, az egyik a Duvenbeck cég, a másik pedig a HG Logisztik. Mindketten fogadják a diákjainkat, a logisztika ágazatban tanuló diákok. Az utolsó 5. évben 3 napot a duális partnernél, 2 napot pedig az iskolában tanulnak. Mondhatjuk úgy, hogy dolgozva tanulnak, és hát nagyon büszkék vagyunk arra, hogy mindkét cég annyira meg volt elégedve a diákokkal, hogy a képzés végén munkaszerződést ajánlott nekik. Akik többen éltek is vele, de hát voltak olyanok, akik azt mondták, hogy inkább tovább tanulnak, és majd az egyetem főiskola elvégzése után ígéretet kaptak a cégnek, hogy visszatérnek hozzájuk. Van még időnk a beszélgetésből, úgyhogy újra át lehet adni egy személyes üzenetet. Egészen konkrétan önök mit üzennének a most 8-os diákoknak, hogyan döntsenek? Hát először is szeretettel várunk benneteket jövő héten szerdán, november 20-án 8 órától a Bolyai Nyílt Napjára, ahol betekintést nyerhettek a szakmákba, illetve ott lesznek a duális partnerek is, mint ahogy most is itt vannak, együtt állítunk velük ki. Hozzatok jó döntést, mert bizony utána a váltás nem lehetetlen, de nem olyan egyszerű. Sajnos a középfokú oktatás egy elég zárt rendszer, és bizony néhány hónap után már nehéz mozogni a iskolatípusok, illetve a szakmák között, úgyhogy jól meg kell gondolni. Bulcsú, milyen üzenetet küldenétek a diákoknak? Én azt üzenném, hogy válasszatok megfontoltan, beszéljétek meg a döntést azokkal, akikben megbíztok, szüleitek, tanáraitokkal. Aki bizonytalan, és még nem tudja, hogy hova menjen, december 5-én nálunk is lesz a Glückben még egy nyílt nap, egy nagyon látványos nyílt nap, ahol versenyezni fognak a tanulóink 9-től 13. osztályig. Meg lehet őket nézni, az összes szakmában várunk benneteket szeretettel. Borsics József igazgató úr, az önök üzenete hogy hangzik a diákok felé? Nagyon fontos annak meghatározása, hogy milyen sorrendben kéritek a felvétel elbírálását, tehát, hogy melyik iskolát, melyik szakot jelölöd meg első helyen, második helyen, harmadik helyen. Én az iskolámban tapasztalom, hogy szeptember végén potyognak be a gyerekek, hogy nem is ezt akartam választani, máshova vegyem át másik iskolából. Nem is ezt választotta, pedig a rendszer sajnos tudjuk, hogy működik. Ha azt írta be elsőnek, és bekerült, akkor oda kerül a gyerek. Tehát fontos az, hogy jó sorrendet adjon meg mindenki. Fontos az, hogy kellő önismeret birtokában mindenki el tudja dönteni, hogy ügyes a keze, vagy nem ügyes, tud emberekkel bánni, vagy nem tud bánni, ennek megfelelően válasszon szakmát. Ehhez meg kell, hogy érjen a gondolat, meg önismeret kell, hogy legyen a tanulónál, vagy a tanuló környezetében, aki tanácsot ad neki. Kívánom mindenkinek, hogy jól válasszon szakmát, és akkor szívesen fogja csinálni, ha szíve szerinti választás után bekerül abba az iskolába, arra szakmára vagy szakra, amit választott. Persze, ha Hunyadit választja, rosszul nem választ. Üzenetigazgató asszony? Én azoknak szeretnék nagyon sok sikert kívánni, aki a központi felvétel írásbelit meg kell, hogy írja. Eddig még körülbelül 2 hónap van, eddig lehet még készülni. Nálunk is lesz még nyílt nap jövő hét szerdán, mi is várunk benneteket. 10 órától lesz egy igazgatói tájékoztató az aulában, ezt követően pedig bemutató órákra lehet bemenni a 4. és az 5. tanórában. Regisztrációhoz kötött a jelentkezés, aki esetleg még nem regisztrált, nézzem fel a gimnáziumnak a Facebook oldalára, ott megtalálja, illetve a honlapon is, hogy hol van az a regisztrációs link. És egy végső üzenet főigazgatóasszonytól? Szeretettel várunk benneteket mi is. Nyílt napunk lesz kedden, 19-én, és ezen a napon megnézhetitek az új gimnázium épületét, tanórákat látogathattok, idegen nyelvi órákat, média és kadét órára is bepillantást nyerhettek. Azt kívánom nektek, hogy olyan döntést tudjatok hozni, amelynek meghozatala előtt hallgattok a szüleitekre, tanáraitokra, de azért arra is, hogy amit a szívet súg, próbálgassátok magatokat, a tehetségeteket,
minél több irányba kibontakoztatni. És hát, ahogy igazgatónő kollégám elmondta, valóban nem könnyű váltani, de azért azt kívánom nektek, hogy ha felismeritek azt, hogy helytelenül döntöttetek, akkor időben merjetek lépni.